Most azon töprengtünk itt az előzőekben, hogy hogyan nevezzük a nevén túl a mai vendéget, tisztelettel köszöntöm Önöket, mert hogy sok mindent lehetne mondani, de egyik sem fedi le a valóságot, úgyhogy azt írjuk majd oda, hogy üzletember, aztán szépen rendbe rakjuk ezt a dolgot, lássuk ki a vendég. László Árpád, étteremvezető, belső építész, üzletember. Fiatalon úszónak készült, talán innen a versenyszellem. A rendszerváltáskor az ország 5. magánéttermeként hozta létre a Városligeti Robinson éttermet, és ezzel nem volt vége. Övé volt az első hazai olasz gépes fagylaltozó, és a Happy Box üzlethálózat bevezetésétől a Dunai Spoon hajóig és a Fusionig számtalan ötletét valósította meg. Legutóbb a Vendetta nyílt meg. 2021-ben a Dining Guide életműdíját kapta. Na akkor mit kéne írnunk, hogy ki vagy te valójában? Szerintem az üzletember az... Nagyjából az? Nagyjából igen, zárójelben, de sok minden közé fér, de valóban talán az, hogy üzletember. Na menjünk vissza a legelejére egy picikét. Te elmentél a Hiltonba dolgozni, ugye, amíg akkor nyílt. Akkor te ki voltál? Hát gyakorlatilag akkor fejeztem be a sulit, vendéglátó szakközepet végeztem, és 76. december 31-én nyitott a Hilton, és a nyitó Hilton gárdának voltam oszlopos tagja, amelyet 8-9 évig ott képviseltem. Közben egyszer kint voltam Düsseldorfban egy évig, egy továbbképzésen, ott is Hiltonban, és időközben egyszer elvittek katonának is, tehát ez egy elég érdekes időszak volt, egy munkahelyem volt csak a Hilton. És akkor 8900... Arra akkor úgy néztél, hogy az a munkahely, tehát a Hiltonba bejutni az ország első Hiltonja. Hát, tehát azt lehet mondani ma már, hogy ez a, akkor pláne utólag nézve, hogy ez a crème de la crème. Tehát akkor azok dolgoztak ott, akik beszéltek nyelvet, akik a szakmát nagyon szerették, akik előre akartak jutni, és hozzá kell tenni, nem volt más szálloda, egy szálloda volt csak akkor még, azt hiszem az Intercontinental. Tehát a Fórum meg a többi az utána nyílt. Tehát a Hilton volt a csúcs, és aki oda bekerült, az azt mondta, hogy ő most a szakma csúcsán van. És innentől, ha tovább akar lépni, akkor talán a lehetősége is megvan. Ha nincs, akkor maradt pincér, vagy maradt szakács. Az neked miért nem volt elég a Hilton? Maga a Hilton. Tehát az, hogy alkalmazottként ott dolgozol. Igazából talán az, hogy nekem nagyon kinyílt a világ a Németországgal. Tehát azt vettem észre, hogy bár ott sincs kolbászba a kerítés, de annyi új dolgot tudtam magamba szívni, amitől amikor én hazajöttem onnan, akkor én ostromoltam az akkori vezetőséget, hogy ezt így meg így kéne csinálni jobban. Szűkölt hirtelen a világ. Igen, és akkor mindenki mondta, hú, ez nagyon jó, ezt meg fogjuk valósítani. És akkor eltelt egy hónap, kettő, rákérdeztem, hogy lesz-e bőle valami. Mondták, hát most nincs rá pénz, meg nem is olyan biztos. De például mi? Hát de nagyon egyszerű dolog, például egy rendezvény lebonyolításánál, csak mondok egy egyszerű példát, ami ilyen tárgyi dolog, hogy mondjuk azt mondtuk, hogy a leves borzasztó gyorsan kihűl, hogyha 120 embernek vagy 800 embernek kell kivinni, tehát olyan edények, olyan csészéket kell gyártatni vagy beszerezni, amely alulról melegíti a történetet. És akkor fú, ez nagyon jó, tényleg mindig az a probléma, hogy vagy tűzforró volt, vagy hideg volt a leves. És akkor mondták, ezt le fogjuk gyártatni, aztán nem gyártattatták le. És akkor még mondhatnék ezernyi apróságot, és akkor egyszer ültünk a Hiltonnak az étkezdéjébe, ilyen délutáni sziesztába, és akkor ott mindenki ötletelt, hogy ki mit akar csinálni az életébe, lángos sütött nyit, a másik azt mondta, hogy elmegy majd, mit tudom, esküvi ruhakölcsönzősnek, szóval milyen hülyes, és ott ültem. Hát ez még a 80-as évek, amikor ez a 84. 84. Ez volt a csúcs gyakorlatilag, a balatoni lángosos. Igen, és akkor kérdeztem, hogy Árpi, te mit csinálnál? És akkor ültem a sorra, gondolom, én mondtam, hogy nyitnék egy fagylaltozót a Városligetben, és mindenki nézett rám, hogy fagylaltozót, akkor nem volt Magyarországon fagylaltozó, csak cukrászdák voltak. És akkor miért pont fagyi? Mondom, figyelj, mindenkinek van zsebben 2 forint, milliónyi gyerek jár ki a Városligetbe, azon kívül akkor mi volt, hogy még a vidám kis barak, ide jártak a NDK-sok, az oroszok, a csehek, tehát mindenki ide jött Budapesten Magyarországra, hogy élvezze. Ez volt a friss levegő, amit a Düsseldorfban tapasztaltál. Egy lépéssel. És akkor addig mondogattam magamnak, hogy hát egy fagyizó milyen jó ötlet, ha már így rákérdeztek, és ez ugrott ki a fejemből, mondom, nyitok egy fagylaltozót. És akkor az első lépés az volt, hogy a Városligetbe kimentem, voltak ilyen nagyon lerobbant régi pavilonok, de mondom, hova lehet építeni egy korabeli pavilont, ami úgy fog kinézni, mintha 1910 vagy 20-ben lettünk volna, mégiscsak a ligetnek a hangulata. És akkor elmentem, fel akartam egyáltalán kutatni, mi volt a Városligetben annó, és akkor eljutottam a Kiszteli Múzeumnak a fotoarchívumába, az egyikbe, a másik pedig fent a várba volt a Munkásmozgalmi Múzeumnak volt egy fotoarchívuma, ahol ugyancsak be kellett volna jutni. Oda nem lehetett. Hát nem lehetett, bizony annyira nem lehetett, hogy amikor én
Oda mentem, hogy jó napot kívánok, én azért jöttem, mert szeretném megnézni az 1910-ben lévő régi fotókat, annó mi volt a Városligetben. Erre azt mondták, hogy igen, és az elvtársnak van engedélye, hát én mint elvtárs 10 évesen. Mondtam, hát az nincsen. De mondom, mindjárt hozok egyet, mert mondom egyébként, úgy emlékszem, hogy a cég már adott nekem egyet. Visszabanduk voltam a Hiltonban, Erika írógépen írtam egy meghatalmazást, László Árpád megbízza XY cég erre a kutató munkára, majd egy húsos bélyegzővel lebélyegeztem, és elhúztam. Igen, húsos bélyegző, annak kértem ott a konyhány húsos bélyegzőt, rányomtam. Igen, tehát az a neve, hogy húsos, ezt így hívták annó. Kicsit elmaszatoltam, aláírtam. És egy óra visszamentem, és mondtam, hogy itt az engedély. Ja, na, van magának engedély, akkor menjen fel az emeletre. Fölmentem, ott is megmutattam, megvittek egy terembe, ahol mit tudom, hát nem tudom mennyi, 100 000 fotó, mondták, hogy ez innentől idáig Városliget, és akkor olyan Klösz Györgynek a 1900-as képeit, ami ekkora ezüst üvegre volt fotózva, azokat nézegettem kezemben egy kis kesztyűvel, és rajzolgattam, hogy milyen pavilonok voltak a ligetben. És akkor ezzel a rajzzal elmentem. Ja, hát ugye az nem a digitális kor, tehát amit felskicceltél magadnak, azt tudtad elhozni. Azt tudtam elvinni. Ha. És akkor besétáltam a tanácsházára, amikor még tanácsháza volt, és én mondtam, hogy nekem van egy ötletem, és én szeretném megvalósítani, és a város ligetbe építenék egy ilyen régi pavilont. Borovi fenyő, üvegtető, rész, szegélyek, el voltak tőle állva. Állj meg! Ezt én értem, neked volt egy ilyen ötletet. Honnan lett volna rá pénzed? Hiltam. A kinti Hiltonból, Düsseldorfi Hiltonból. Én akkor nagyon sokat kerestem azzal, hogy mi 24 órákat dolgoztunk. És amit megkerestél a márkában, azt hazahoztam. Nem költöttem el, nem vettem bőle színes tévét, hazahoztam, hogy majd itt ugye a lakásra, vagy erre, arra, mert lakásra nem volt szükségem, mert szerencsére a szüleim vettek egy lakás nekem annó, tehát én úgy kezdtem az életet, hogy volt egy saját lakásom, tehát nem arra kell gyűjteni, megmaradt nálam a pénz. Wow. És akkor... Borovi fenyő, itt Borovi tartunk. Fenyő, igen. Tehát ott állt a pavilon ötlete, és akkor mondta az előadó, hogy hát ő nagyon szívesen adna rá engedélyt, de itt 15 éve egy fűszálat nem lehet eldugni, mert nem lehet zöld területre, nem lehet betonra, tehát a liget az zárolt terület. De mondom, hogy tudok még egyet, mondom, van ott egy Nádor híd nevű, igaz, hogy a romokban lávó híd, de én annak a tetejére, mondta az előadó, hogy ott nincs ilyen híd. Az a Kisföld alattinak a hídja volt. Nem, ugye, az a Klösz György féle Magyarország első vasbeton hídja, az a Vincs Róbert híd, Vincs Róbert híd, az amit, ahol annó kijött a Kisföld alatt, de nem arról beszélünk, hanem a tónak a végében, akit senkiről nem tudja senki, hogy ez micsoda, ott van egy fél híd, egy kőből egy híd. Igen. És én most is vendéglátó hely van valahogy. Az a? Igen. Az lett az. És ez végül is az illetőnek mondtam ott az előadónak, hogy... Ott van egy híd. Mondta, hogy nincs híd. Van híd, nincs híd. Mondta, tudja mit, menjünk ki. Ha van híd, akkor megadja az engedélyt, ha nincs, akkor nincs. Tetszett az ötlet, beült a kocsiba, kimentünk, bozótos, oda megyünk, és romokban állt a híd. Azt mondja, hét tényleg van egy híd. De azt mondja, ez romokban áll. Hát igen, de mondom, én úgy gondoltam, hogy saját költségem, kiásatunk újra a boltívet, lesz gyönyörű faragott kő rajta, két kandeláber, megrendelek majd Szentendréről, ott volt egy ilyen kandeláber GMK, és ez így fog kinézni. Hány éves voltál? Hát most 85, 20 valamennyi. 1-2. Igen, 20, igen. Hűha. Igen, egy. És erre... A vagány gyerek, igen. A tapasztalatlanulnak a magabiztossággal mentem, mert minden lehetne építeni a liget közepén egy ilyet. És aztán ő mondta, hogy igen, itt a híd, hát ezt vállalom mind, és mellette megszerzem az 50 hatósági engedélyt, elvi engedélyt hozzá, akkor ő megadja az engedélyt. Mert hát ugye kellett a híd gazdája, a tó, ha nem tudom felsorolni, milliónyi elvi engedély kellett hozzá, de ha csak a legérdekesebbet mondom ebből, 50-ből 49 már meg volt, mindenhova elmentem, örökségvédelmi hivatal, mit tudom, egy dolog nem volt meg, a hídnak a tulajdonosától is kellett volna egy engedély. És azt mondja nekem egy kedves barátom, aki építész, mondja, hát figyelj, hát menj meg, 5. kerületben ott van a hídosztály. Mondom, hídosztály? Ez a 2. kerületben, mitől utca? Fölmegyek, hát egy kis üvegajtó mögött áll, ül bent egy 2x2 méteres szobába, egy ekkora szakálló emberke, kezében egy bádog kávét szürcsölget, és így belépek, nagy nehezen bezárom az ajtót, mondom, jó napot kívánok, mondom, van egy hidam. Eri rám, azt mondja, nekem meg 1000. De így kezébe a bögrével. Mondja, hogy mondja a híd nevét. Hát mondom, olyan híd, amit még én nem találtam meg sehol, de talán ön. Mondom, Nádor híd. Rám, azt mondja, Városliget? Mondom, igen, Városliget. És így ültében, így a szék egy elfordítva, levette az aktát, kinyitotta, azt mondja, teherbírás tonna, ez volt a Városliget tónak a leeresztő része, innen ment át a tónak a vize az állatkertbe.
csak mivel 70-es években megszüntették a tónak a két oldalt, mert építették a Kisföld alattit, ezért a híd már nem volt funkcióba, 20 méterrel beljebb hozták a tónak a partját, és az a rész a senki földje lett. És ott hagyták a hidat összerombolva, valami buldozer. És akkor mondom neki, nem mondom nekem, nem erre, nem, semmit nem akarok rajta szállítani, meg hozni, vinni, én erre szeretnék építeni egy fagylaltozót, egy korabeli fagylaltozót. Azt mondja, hát sajnos már nem tudok segíteni. Mondom, miért? Azt mondja, mert, és kinyitotta, azt mondja, közterületfoglalási engedély hidakra nem adható ki, Lánchíd, Erzsébet híd, kezdte sorolni, de mondom, ez egy fél híd, ez a Nádor híd, ez valamikor 150 éve ott áll, mondom, ez, ő tudja nagyon jól. Mondom, akkor mi lesz? És mindig fogja a bőklét, mondja, tudja, mi lesz? Maga engem nem talált meg. Hogy tetszik, mondom, maga engem nem talált meg, és akkor ezzel le is rendeztük. És így visszaült, és elkezdett írni. Én kimentem, elmentem a tanácsházára, mondom, itt van a 49 engedély, egy, a tulajdonos az nincs meg. Azt mondja, mi is igen, kerestük, de hát ha nincs meg, akkor nincs meg. És látták a pecsétet, és megkaptam az építési engedélyt. Lényeg az, hogy közben, persze ez nagyon egyszerűnek tűnik a történet, de... Ez mennyi idő volt? Egy év. Tehát egy év alatt szereztem meg az engedélyeket, és akkor még Hiltonos voltam. Tehát akkor még a Hiltonban dolgoztam mellette. Mert ez 84-től 85 végig, és akkor én ugye elkezdtem építeni ezt a pavilont egy ilyen műtermi munkában, mert fából volt az egész, és közben kértem szabadságot a Hiltonba, és lementem Rómától 60 km Latina városába, egy kis falu pontosabban, faluba, fagyit tanulni. Mert hát a fagy ugye... De honnan tudtad, hogy oda megy az ember fagyit tanulni? Ez megint volt valami ismerős, hogy Olaszországban hogy lehet, de hol nekem van egy ismerősöm, akkor felhívom, fölhívta, tudja fogadni. És akkor leutaztam, lerepültem, onnan lementem autóval, beálltam egy fagyizóba, és két hétig fagyi recepteket tanultam, hogy egyáltalán hogy néz ki a fagyi. Előtte nem is szerettem a fagylatot, csak hozzáteszem. És akkor hazahoztam a gépsort, tőlük megvettem, kárpidzsáni főző, fagyasztó, és többi, és többi. Lényeg az, hogy 1986. május 1-én kinyitottunk. A városlegedben csak május 1-én szabad nyitni. Csak akkor szabad nyitni, hát ugye elsötétedik az ég alja, és megjelenik 100 000 ember, és mindenki a ligetbe akar lenni. És akkor megnyitottunk, és innentől kezdve 86-tól 94-ig állt a sor. Tehát ezt úgy képzeld el, hogy reggel 8-kor kinyitottunk, és már este 7 órakor szólni kellett a sor végén, hogy mehetessék beállni, mert már nincs több fagylalt. Hihetetlen volt. Az más kérdés, hogy rögtön az elején feljelentettek áldrágításért, mert hogy általában akkoriban ilyen 1 forint 50 forint körül volt egy gombóc fagyi, megadtam kettőjét. És akkor megjött a végzés, hogy én tartsam be az arányos árnak a kategóriáját, ami azt jelenti, hogy én annyira kell adjam, mint a környéken. Hát a környéken nem volt fagylatozó, azért megemeltem kettőt erre a fagyit. És onnantól kezdve követett engem a város, mert onnantól kezdve a következő két évben 300 fagylatozó nyílt Budapesten, amiből 150 tönkre is ment egy-két-három éven belül. És akkor ez volt a fagyikorszak, ez úgy elindult, és mivel fagylatot csak nyárra vesznek az emberek, én meg telente ennyit teniszhezni, meg ennyit utazgatni nem lehet. Mert hogy hirtelen ezzel meg is gazdagodtál? Hát hirtelen meg. Hát hirtelen azon az árszinten, azok a 2 forint 50 fillérnek, ezek nagyon-nagyon komoly összeget jelentettek. Ha ma megnézzünk egy fagyizót, ha néha egy-egy ember bemegy és elnyel egy fagyit, az úgy kell elképzelni, hogy tényleg nálunk borasztózó sorok álltak, és mindenki jött a 2 forint 50 fillérjével, mi ettük ezeket a csavar tölcsérekbe, sütöttük a fagyit. Tehát tényleg nagyon extra próbáltam csinálni, az is lett. Aztán úgy arra emlékszel, hogy az első összeget, amit így megkerestél, hogy na most van. Mire költöttem? Aha. Hogy mi volt az, amit úgy így vettél meg? Hát én nem is nagyon tudom, hogy annyira egybefolyt az időszak, ugye utaztam, tehát ez nagyon fontos, én mai napig imádok utazni. Tehát nekem mai napig egy bármilyen külföldi tartózkodás egy ilyen élményhalom. Mai napig. Tehát mai, én úgy nem a tengerparton fekvős vagy. Nem. Tehát lehet az is benne, de hogy este egy programszerű étteremlátogatás, vagy épületek, ugye a másik énem mindig azt mondta, hogy én inkább egy építész lennék, egy belső építész. Nagyon jól rajzoltam. Mai napig jól rajzolok, de tényleg jól rajzoltam. Tehát ha nekem azt mondott, hogy ott van egy épület, vagy ott van valami, akkor nem gondolkodtam, hogy most mit csináljunk, főleg akkoriban csak tekercses filmek voltak, hanem fogtam és lerajzoltam. És engem mai napig is megfognak az épületek, és a belső építészet, meg hát nem tudom más mondani, más szóval meg vagyok őrülve. Tehát ha nekem adsz egy üres szobát, és nagyon sokszor volt ismeretség baráti körbe, hogy mondták, hogy te figyelj, így gondolkodunk, amióta, hogy kéne ezt megoldani, ülnek egy asztal körül, és akkor mondod, szerinted hogy? És akkor belépek, és akkor mondom, hogy hát szerintem úgy, meg úgy, meg úgy, meg úgy, és akkor tényleg.
Ez a legjobb megoldás. Tehát valahogy ez a képből történő kivágás, meg a 3D-s látásmódom, ez egy született dolog, ezt nem tanultam, tehát én soha nem tanultam építészet. Ez egy képesség. Ez egy képesség. Én ezt úgy valahonnan hoztam magammal, nem tudom honnan, de lényeg az, tett. De lényeg az, hogy jót tett. És aztán tudod, az előéletem, hogy tényleg volt egy nagyon jó sportkorszakom, volt egy nagy, 10 évig komoly zenét tanultam mellette, 10 évig zongorázni tanultam, de hál' Istennek időtől soha nem lesz, és közben úsztam. Ez úgy volt, hogy 8 éves koromtól 18 éves koromig, 10 éven keresztül én minden reggel keltem, berohantam az iskolába 3-4-8, amikor többéképpen felébredtek, már túl voltam 1500 méteren. Tehát én megtanultam azt, hogy faltól falig kell mindig megcsinálni mindent, mert közben megfulladsz. Tehát nekem azt, hogy én kitalálok valamit, akkor nem ugyanúgy, hogy ez olyan nehéz, ezt ezzel ne foglalkozunk. Ha megvolt az ötlet, akkor mindig attól féltem, így belülről, hogy ha én ezt ki tudtam találni, akkor más is tudja találni. Tehát ha én már kitaláltam, akkor inkább meg kéne valósítani. Akkor sietni kell, meg kell csinálni. Kell, igen. Mm. Mert hiszek abban, hogy ha az emberi elme ki tud valamit találni, azt meg is tudja valósítani. Csak kitartás kérdés az egész. És itt visszakanyarodva arra, ugye megszületett a fagyizó, és akkor 88 körül ott sétálgattam a kiszáradt tómeder körül, mert akkor már 4 éve nem volt a városigítóban víz. Egyszerűen abba fotiztak a gyerekek, és az egyik fele jégpálya volt, meg csodálkozom, a másik nem fogadott semmi véget a világon. Igen. És akkor ültem a parton, néztem a fagyizót, állt a sor, akkor már volt már, aki cukrász volt, aki csinálta, mert nem nekem kellett, az elején még én kavargattam, én gombócoltam, a barátom jött segíteni gombócolni. Aztán utána, amikor már volt megfelelő munkatárs mellettem, akkor ott ültem, hogy ezt nem lehet leélni egy életet, hogy jön a szeptember 31-e, és akkor bezárunk, és akkor egész télen csak sihelgetek. És akkor ültem ott a parton, és néztem a kiszáradt túlmedret, és mondom, de szép lenne benne víz, lenne benne egy kis sziget, a szigeten egy csupa üveg. Étterem, mellette egy kis szökőkút. Mondom, ez nem is a rossz ötlet. Csinálni kéne egy ilyet. És akkor ezt lerajzoltam. És elmentem a tanácsházára, és akkor mondta az előadó, hogy... Már megint itt van. Na, a kis fagyisunk, maga méri ki a fagyit, maga mit talált ki? Hát mondom, és mutattam neki a rajzot, és néz rá, azt mondja, tudja, hogy maga nem normális. És akkor el tudja képzelni, hogy a tóban maga fog tudni építeni egy éttermet? Mondom, azt nem tudom, hogy mi lesz a vége, de nem jó ötlet. Azt mondja, ötlet nagyon jó, de hogy erre maga nem kap engedélyt. Mondom, csináljuk úgy, mint ezelőtt egy 3 évvel. Megszerzem az elvi engedélyeket. És akkor megadja a vége. Még mindig a rendszerváltás előtt vagyunk. Rendszerváltás előtt, bőven rendszerváltás előtt voltunk. És akkor már nem 50 engedély, hát már 80 engedély. De megszereztem mindet, és elkezdett az építkezés. Megadta az engedélyt, ő is nagy boldogam, és elkezdett az építkezés, és ha csak az építkezés volumenére mondok két olyat, ami ma már ilyen elképzelhetetlen tényleg, hogy már majdnem készen voltunk az épülettel is, tehát ugye a telefon, hát akkoriban a telefon nem lehetett kapni. Nem volt mobiltelefon, és nem volt hálózat. Nem volt hálózat. És én meg elmentem azt hiszem a posta adta ki, és a postát bementem, üvegajtók is. Posta távbeszélő igazgatóság. Miket? Hát már lehet, hogy igen. És akkor mondom, jó napot kívánok, hogy szeretnék igényelni egy telefonvonalat. Azt mondja, töltse ki. Kiadja, nézem, utca, házszám, tér. Mondom, ne haragudj, de mondom, Nem ilyen. Miért maga Holdra akar építeni telefonvonalat? Hát mondom, nem mondom, a város, hogy tóba építek egy kis szigetet, és arra egy éttermet. Nézd rám, azt mondom, hogy szórakozik velem. Mondom, nem mondom, komolyan. Látta, hogy tényleg kinyitottak is ajtót, odállt menni, megfogta a kezembe, azt mondja, figyelj, de én felviszem az osztályvezetőhöz, rérőgött ekkorát, higgye el. És fölkerültem az osztályvezetőhöz. Osztályvezető meghallgat. Azt mondja, hát nagyon komoly, azt mondja, de magának nem ez telefonja, soha azt tudja. De mondom, miért mondja ezt? Azt mondja, nézze ide, a Városligetben akkor lesz telefonvonalfejlesztés, ha pártunk és kormányunk elhatározza, hogy lesz egy lakótelep, hogy soha nem lesz lakótelep. Tehát magának soha nem lesz telefonvonala. De mondom, a környékről valóna nem lehet elhozni. Hát azt mondja, nézze ide, önnel szemben van a Gundel, ott van egy vonal, de ott olyan telefon van, hogy nincs olyan a tárcsa. Ha így megemelik, Moszkva veszi fel, úgy azt nem akarja. Hát mondom, azt talán nem. De mondom, egy másik ott, ha révot látok, behozta közben a térképet, úgy nézett ki, mint egy ilyen kötésminta. Mondom, hogy ott van még egy pont, azt mondja, jól látja, az a műjégpálya alatt van. De mondom, én elások a műjégpályáig. Azt mondja, hogy jött, hogy elás? Hát mondom, én innen elások a műjégpályáig, és akkor lesz vonalam. Néz rám, elkezd nevetni. Azt mondja, maga nagyon eltökélt. Hát mondom, eltökélt, egy étterem telefonnal nélkül. De azt mondja, a szüleim mennyit várt a telefonra? Hát mondom, 10 évet. Maga meg ide írta, hogy 3 hónapon belül legyen vonala. Mondom, hogy lesz magának? Mondom, nem tudom. Azt tudja, hogy menjen haza. Hazamentem,
eltelik 3 nap, akkor már volt ott a vonalunk, telefon. Jó napot kívánok. Én vagy, igen. Jöjjön be, kiadom magának egy egyedi engedélyt. Ja. Magánember még soha nem fektetett telefonkábelt, megcsinálja a terveket, 200 méterenként találomás, és ennek lesz vonala. Hát, meg boldog voltam, megterveztettem, kiásadtam, és én azt gondoltam, én naív, hogy én kimegyek a kábelművekbe, és akkor ott van egy ilyen rész, ahol... Megint egy ember. Jó napot kívánok, egyet. Szeretnék kérni 1 kilométer QV5-ös kábelt. Nézd rám, azt mondja, hát azt nem tudom magának adni, mert nincs gyártásba. De ki van ásva a gödör? Azt mondja, hát itt azt mondja, magának nem lesz vonala. Mondom, akkor hogy tudod, menjen át a út túloldalára, ott van a kábelgyár, beszéljen a Józsi bácsival, van a születésnapja. Átmegyek a út túloldalára, vörös csillag alatt, ott állt. Józsi bácsi a szülinapos. Hát nem, egy svájci szapkában az őr, így néz rám. Szóval megy, mondom, a Józsi bácsi, láttam, hogy ilyen alakulott ér, ott középen ott ment a köszöngetés, és akkor bementem, és vittem magam a üvegpesgőt, persze rögtön vettem az ABC-be, mondom, megvártam a jelnek a többiek, mondom, Józsi bácsi, mondom, elnézést, engedje meg, hogy a születésnapja alkalmában. Hát nagyon kedves, mondja, hát és maga meg kicsoda. Ha mondta, tetszik tudni, az úgy volt, és elmondtam neki a történetet. Elkezd nevetni, azt mondja, hát azt mondja, rég hallott ilyet. Szóval szakjön, de a strásznak kéne 1 kilométer QV5-ös kábel, ma hétfő van, szóval tudja mit? Pénteken 2-kor jön egy kis 2 tonnás teherautóba, és viheti a kábelét. És így lett telefonvonalom, de úgy, amikor be kellett mennem aláírni, akkor az előadó azt mondta nekem, hogy mik legyenek a telefonszámok? Mondom, hogy érti telefonszámot? Egyet. Szóval nem, ez egy QV5-ös kábel. Az 5-ös azt jelenti, hogy 5 vonalat fog kapni. Mondom, 5-öt? Kéri mind 5-öt? Mondom, hogy ne kérném. 3-at megtartottam magamnak, egyet elvittem a fagyizóba, egyet meg odaadtam a butikosok. Még ástál egy kicsit. Még ástál egy kicsit, és megkapta volna. Árpi, egy dolgot mondj meg, változott ez az ország azóta valamit? Mert amit elmondasz, az szerintem az én korosztályomnak, a tiédnek, meg mindenkinek, aki a rendszerváltás előtt már élt, tökéletesen ismerős. De azóta történt valami? Hát én inkább azt mondanám, hogy amit akkor leleményességbe, rábeszélőkészségbe, meg kitartásba el tudtam érni, azt ma már nem tudnám. Tehát ma már egy nagyon jó ötlettel sem biztos, hogy bemernék menni, csak úgy, hogy én nekem van egy ötletem. Sose lehet tudni, kinek kicsodálja ki, hát ha elviszik az ötletet. Tehát ez egyik dolog. Tehát neked nemet mondanak, és holnap Pisti, Béla meg Ödön elkezdi csinálni. Igen, tehát ma már benne van a pakliba, hogy igen, simán lenyúlhatják. Én annak a szerencsés vagy szerencsétlen korszaknak vagyok a terméke, aki annó valamit kitalált, és ha úgy gondolta, hogy meg is tudja valósítani, akkor nagyon kevesen tettek keresztbe. Mert annyira újszerű volt a történet, hogy mit akar ez, menjen már ide? Annyira rácsodálkoztak arra, hogy valakinek egy ilyen ötlet eszébe jut, és akkor ebből lesz valami. És akkor miért ebből a szempontból ez rosszabb ma? Hát ebből benned a szempontból... van a félsz, hogy mi lesz, ha? Igen, ebből a szempontból igen. Mi van akkor, hogy ott találok ki? Ma már őszintén, persze most is van, amit kitalálok, majd elmesélem talán, de igazából... Ma, ha azt kérdezed, amit arra tudnék válaszolni pontosan, akkor azt mondanom, hogy ma félszebben vállalkoznék egy teljesen új dologra, mert egy kicsit meghatározza a politika azt, hogy én most, nem azt, hogy én hol vagyok, mert a fehér asztal az étteremben az mindig ugyanaz. Mert hol ez ülött, hol az ülött. Hanem amikor bekerül egy döntéshozó elé, akkor megpróbálnak mindig mögé nézni, hogy ez nem most honnan jött ez, kinek a kie lehet ez most, hogy akkor, vagy senkinek senki, akkor lehet, hogy nekünk ez jó lesz. Neked volt olyan, hogy a politika bepróbálkozott nálad? Nem, soha. Tehát hála Istennek ez le kell kopognom, hogy soha. Tehát nem volt olyan, hogy valaki azt mondta volna, hogy akkor lesz, ha benne vagyunk, vagy nem. Ilyen nálam soha nem fordult elő. Az is hallomásból hallottam. Mert amiről beszélünk, az ugye most már egy több évtizedes történetre visszatekintő étterem, a Városliget egyik legendás helyszíne, a Robinson. Igen, ott soha nem volt, tehát engem soha nem keresett meg senki. Még azt kell mondjam, hogy még a nagyon vad alvilági korszakban sem keresett meg az alvilág, hogy ugye ez annyira jó, hogy havonta tegyél ennyit meg ennyit, bár sok étterem ismerősömnek benne a belvárosban le kellett tenni bizonyos összegeket, hogy ne bántsák, vagy igazából, hogy megvédjék saját maguktól. Nem azért van, mert ez túlságosan szem előtt van. Tehát, hogy a Városligetben nem tudsz úgy bemenni, hogy ez ne látszódjon. Tehát igen. Általa te is látszódsz. Igen, biztos ez is benne van. Vagy inkább ez megint csak az a rácsodálkodás, hogy ez ott van, hogy ez most
vagy akkor most, ezzel most úgy nem tudnak mit kezdeni, hogy most ott van, de akkor ezt annó nem tudták befenyíteni, hogy adjak azért pénzt, mégiscsak egy étterem, sőt, mi nagyon elegáns étterem voltunk. Mi nem voltunk egy szórakozó hely, nem volt egy mulató, ahol biztonsági őrök állnak az ajtóba, és beengednek 1000 embert. Nálam x ember bejött naponta, és jól éreztem magát. A konkurencia mit szólt hozzá? Hát nyilván az éttermesek világa az azért szépen kiépült Budapesten is, tehát a Robinson előbb-utóbb először érdekes volt, aztán konkurencia lett, aztán valamit kéne kezdeni vele, mert sok. Az eleje volt más. Az eleje volt az, hogy mindenki azt mondta, hogy te normális vagy, a Gundel eszembe akarsz itt egy éttermet. Hmm. És az akkori Gundel vezetés is igazából lenézett. Tehát én hallottam vissza akkor tanácsházáról, ugye még az 88, hogy mit akar itt egy éttermet csinálja? Tehát mi meg a Gundel vagyunk. És nekem nagyon sokat kellett tennem azért, hogy az a vendégkör, az nem az a vendégkör szokjon hozzám, hanem a budapestinek az elitje, az a Robinson éttermet megszeresse, hogy olyan konyhánk legyen, hogy mindig megújuljunk, hogy adjunk mindig annyival többet, hogy a Gundellel próbáljunk meg nem konkurálni, de a Gundellnek a szintjére eljutni. És aztán az élet azt hozta, ez borzasztó érdekes volt, mert az élet azt hozta, hogy a Gundel annyira ment, rengeteg volt az amerikai turistája, és többi, meg bejött egy külföldi Magyarországra a Gulyáson, meg a Gundelen kívül talán még egy szót ismert, de benne volt a Gundel. Tehát amellett tényleg így nyitni nem. De annyi vendége volt, hogy időszakban majdnem abból éltem, hogy a Gundelből kiszorult vendégek. És aha. Akkor, mikor ők tele voltak, akkor a portás így mutatta, hogy mi tele vagyunk. Mondom, még ide jöhet, ha gondolod, és akkor átültek. És érdekes módon rá 8-10 évre megfordult. Képzeld el, megfordult. Úgy fordult meg, hogy tele voltunk, nem tudtunk helyet adni, és időközönként mondtam, hogy hát szemben van egy étterem, fáradjanak át. És hozzáteszem, akkor is, közben is, és a mai napig is nagyon-nagyon jó kapcsolatom a Gundellel. Tehát mi soha nem konkuráltunk. Fontos, igen. Tehát nálunk volt olyan, hogy a Gundell, a legszebb emlékem az volt, egyik este annyit lehetett látni, hogy egy fekete frakba öltözött felszolgáló, egy ilyen tofban, egy ilyen leveses tofban sétál ki a Robinsonból. És mondja a vendég, azt mondja, hol megy az a felszolgáló? Mondom, viszi a gulyáslevest a Gundellbe. Mert elfogyott náluk, és átszoltak, hogy azt akar enni a vendég. És mit? Komolyan mondom, mi főzünk nekik is. Ez a poén volt az egész. Jó volt a... De ti más főztök, mint a Gundell. És az is egy történet, hogy hogyan alakult át a Robinsonnál is az éttermi kínálat. Tehát, hogy mi mindent lehet nálad enni, és mi mindent nem. Hát változnak az idők. Változnak. Olyan nálatok nem volt, hogy lefoglalják az éttermet teljesen kamuból? Csak azért, hogy jártsanak neked? Mert ugye A másik fejére nem is válaszoltam, mert amikor nagyon sok étterem kezdett lenni, akkor én életemben nem voltam irigy senkire. Én mindenkinek mai napig elismerem, ha valamit elér önerőből. Tehát nem aláteszik, hanem önerőből. És akkor, amikor a Robinson étterem száguldott, akkor valóban voltak olyan esték, hogy 4 fő, 6 fő, 8 fő nem jött meg egyáltalán. De volt olyan, hogy a taxis beült mondjuk a Hiltonba, hogy hozzánk jön, és nem hozzánk, hanem egy másik étterembe, és mi vártuk. És akkor felhívtuk a portát, hogy hát nem jött meg a vendég, azt mondja, de mondta, hogy ott volt, hát nem volt valami nagy szám, de ott volt. Nem vicc, nem volt nálunk. Megkérdezték a vendéget másnap, ja, a taxis máshol vitt, és azt mondta, hogy ja, bocsánat. Mert akkor volt a taxisok között, volt egy ilyen, hogy ő kapta a fejpénzt az éttermektől. Ezek elmúltak? Ez teljesen elmúlt. Tehát az a kamu befoglalások, hát most már ugye az ember okosodik, telefonszámot kérünk, felhívjuk, várjuk önöket, létszám ugyanannyi, 4 fő, 6 fő, igen. Ha nem veszi fel a vendég, már gyanús. Miért nem veszi fel? Hát ide akar jönni. És akkor kérdőjele, hogy lehet, hogy soha nem akar megjönni. De ilyen már nincs. Tehát ez már egy ilyen, ez a korszak szerencsére elmúlt. Már rengeteg étterem nyílt, de már ilyen egymás elleni rossz irogatás, meg ilyen kamubefoglalások. Már lépjünk a gázra, mert neked egy csomó dolgod volt, és szerintem, ha így megyünk, akkor az életben nem jutunk a végére. Itt volt ez a Happy Box dolog. Igen. Szerintem egy generációt határozott meg a Happy Boxos csomagolás. Igen. Tehát arra gondolom nagyon sokan emlékeznek a nézők közül is. Hát ez egy érdekes történet, mert ugye mi hiánygazdaságban születtünk, és a hiánygazdaság eredménye az volt, hogy nem volt egy csomó dolog az országban, amit lehet, hogy sokan nem vettek észre, hogy nincs, de majd később aztán begyűrűzött.
Én azt vettem észre, ez 90-ben volt, tehát még azt mondom, hogy 89-ben, június 16-án megnyitottam a Robinsont, és nem dőltem hátra, hogy most már van egy étterem, van egy fagyizom, mindentől kezdve. Szimbolikus dátum. Igen, egyébként érdekes volt, mert elhangzott a nagy beszéd a Hősök terén, délután, én meg este megnyitottam a Robinsont egyszerre. Ez egy tök érdekesen egybeeső történet volt. És az volt azt vettem észre, nem tudom másképp fogalmazni, az emberek karácsony körül, ugye skálászhatyorba belegyűrt ingeket, meg zoknit adnak egymásnak. Ez nem ajándékozási kultúra. Az ajándékozás az, amit ha kimegyünk a Rosensteinnek, Rosenbergerekbe, tudod, Ausztriában a benzinkutaknál, bemész, és egy milliónyig is ajándék van. Na, hát, ha tudják csinálni Ausztriában, milyen tudjuk csinálni Magyarországon? És akkor megkérdeztem egy német vendégemet, hogy árulja már el, hogy ezeket hogy üzemeltetik. Azt mondja, nem tudja, de van Frankfurtban egy Ambiente nevű kiállítás, ő úgy tudja, hogy ott veszik ezeket. Repülőre szálltam, kimentem a kiállításra, volt 1000 kiállító, olyan dömping volt, jelentettem, hogy hol vagyok. És akkor most azt mondom, az élet engem igazolt, kiválasztottam 6-ot az 1000-ből. És a 6-ból 3 lett legnagyobb európai ajándékkereskedő cége, és akkor oda mentem, mint hogy Magyarországra jöttem, mesterségem címere, üzletem még nincsen, vagy pontosabban nem ezt mondtam, hogy szeretnék vásárolni önöktől. Mondták Magyarország, Budapest, jó, azt mondja, hát ott onnan még soha nem volt, azt mondja, hát válasszom. Mondom, ez meg, mondom, jó. Elintettek egy ilyen papírlapot, hogy igen, de amit rendeltem, mennyiség, ebből 800, ebből 1500, néztem rá, mondom, hát egy lehetőségem volt akkor a Váci utcában nyitni a Labirintus üzletközpontban egy 15 négyzetméteres üzletet, amit én kinéztem, hogy majd oda. Hát én mondtam, hogy hát én nekem ilyen picike, hogyha elnézően, hogy tudja mit? Rendelem, amit akar, aztán meglátjuk. Ebből a na meglátjukból végül is odáig jutottam, hogy lett 20 saját üzletünk, 25 franchise üzletünk, és amikor ez történet elindult, és már a harmadik saját üzletem volt, akkor bejött egy tök ismeretlen ember, és azt mondja, hát olyan szépek ezek a termékek, hogy ő venne ilyet, és ő árulna a virágboltjába. És nem tudom, honnan jött az ötlet, mondtam neki, mondom, hát nézze, ez nem a legjobb ötlet, hogy virágboltban, nem tudom, hol a virágüzlete, de mondom, ha pont az enyém mellett van, az nem egy jó dolog, de mondom, ha Happy Box név alatt az én általam elképzelt belső építészettel, meg az én általam adott árajánlattal, amivel el kell tudni adni a termékeket, vállalja, nyisson egy ilyet. Nagyon jó ötlet. Hát úgy nézett ki, mintha tisztában lettem volna a franchise fogalmával, egy frászt. Ez egyszerűen csak belülről jött, hogy akkor ugyanilyet csinál, akkor be lesz valami. És a harmadiknál kezdtem utána olvasni, hogy ja, ez olyasmi, mint mondjuk egy McDonald's. Feltaláltad a meleg vizet. Igen, feltaláltam a meleg vizet, úgy, hogy igazából akkor kezdtem utána olvasni, hogy hoppá, hát amit csinálok, ennek van piaca, van kereslet rá, akkor legalább valami rendezett formában működjön. Tehát így jutottunk el 45 üzlethez az országba, és ezt 20 évig csináltam. Tehát 20 éven keresztül ment az étterem mellett, pontosabban akkor már éttermek mellett, ez a Happy Box hálózat, amire, ahogy az előbb mondtad, volt ilyen baráti társaság, hogy ültünk, és akkor valahogy szóba került a Happy Box, és tök ismeretlen ült mellettünk, azt mondta, te vagy Happy Box, hogy én mi pénzt hagytam ott az elmúlt 10 évben a gyerekre. Na, és a lényeg az, hogy elindult a Happy Box, és akkor 94-ben, ugyancsak egy ilyen dream, tehát ilyen álom, aztán meg kell valósítani, azt vettem észre, hogy a Dunát nem használják. A Duna az olyan, mintha nem lenne. Megy a kis Mirmúra, nem tudom, mi volt a neve, ami a... Kuka, Habci, a Hét Törpe, igen, a Hét Hófehérke. Kuka, Habci, ezek jönnek, mennek, de mondom, egy se egy vendéglátás, se valami olyan, amire lehetne használni a Dunát. Tehát ott van a gyönyörű panoráma körbe. És akkor azt gondoltam, hogy én fogok nyitni egy pianóbárt a Dunán, egy úszájnak a tetejét átépítem, és azon lesz rajta ez a kis gyönyörű, szép, általam elképzelt süppedő padlószőnyek, fehér zongora, és a többi légkondicionás. Mindenki mondta, Dunán ilyet, és pont ilyen szeptember magassága jött a tél, mondták, hogy hát figyelj, Duna, ez egy nagyon, nagyon kemény, de megcsináltuk az állófogadást, jönnek mindenki, nagyon jó lett, ez csodálatos. Ennél jobbat nem tudtam volna kitalálni. Második hónapban vettem észre, hogy esik le a forgalom. De valaki nem tudja, ez a szállodasor előtt a Budai várral szemben állt. Tehát van, hogy ennél igen. Jobb helyen nem lehet valami. Nem lehet valami, igen. És azt vettem észre, hogy egyszer csak egyik este betelefonáltam, és mondták a gyerekek, hogy eddig 6 vendég volt. Mondom,
ezen a helyen hat vendég, egy piánóbárban. És valahogy felkeveredtem, a Torva Rudi volt egy zongorista fönn a Mágnás kertbe, fölmegyek hozzá. Hát egy híres bárzongorista volt. Mondom, te Rudi, mondom, te mennyi ember ül itt nálad fent, aztán nálunk meg senki. Azt mondja, hol? Mondom, és ott bejátszik. Mondom, azt mondja, itt. Hát mondom, azt mondja, nem azért ülnek itt. Azt mondja, az étterembe fölküldték desszertezni, egy ember nem ülne. Mondom, miért? Azt mondja, mi korszakunknak vége. Zongora korszak semmi. Tehát nem gondolkodtam végig abban, hogy a zongora, a pianino bár korszak az már egyszer elmúlt, aztán most visszajött. És ott álltam, Ericsson telefon, gyerekek, zárunk, tessék bezárni az egész üzletet, ebbe belebuktam, kitalálok valami mást. Na, bár, ott a bárból telefonáltál, hogy most vége? Igen, onnan, tudtam, hogyha ő nem ezt mondja. Nem szöszöltél sokat? Nem sokat, nem, ez döntés kérdése. Tudtam, ha ő nála, ő azt mondja, hogy ha most ő itt ülne ezzel a névvel, Torma Rudi, ott nem ülne csak három vendég, akkor én lenne a Dunaparton, és nagyon, nagyon jó zongoristám volt, nem működik. Na, a lényeg az, hogy két napot gondolkodtam, és azt mondtam, hogy jó, szerintem a hely rendben van, bár mindenki mondta, na mondtuk neked, menekülj, a Duna alkalmatlan erre, ott van az a, mennek ezerrel az autók, ott van az a lépcső, aminek olyan szaga van, nem tudom, ez nem fog soha működni, hagyd a francba. Nem mondom, gyerek, higgyétek el, rosszat találtam ki. Mi működik 500 év a világban? A pub, Angliában. Csinálok belőle, ugyanezen a néven, kicsit erőszakos a történet, mert ez Columbus pianóbár volt, legyen Columbus pub. Mindenki mondta, úristen. Na mindegy, átépítettem a, lebontottam nullára, átépítettem. Ez volt az első bukásod? Voltak éppen ez a piánó? Igen, ez az első bukás. Na végre. Igen. Na végre már valamiben. Ó, több bukásom volt, akkor elmesélem azt is, de ha lesz rá idő. De az a lényeg, hogy... Mert ugye ez ilyenkor rengeteg pénzt, tehát felépítesz valamit, azt mondod, ezt most lerombolom, és újraépítem. És újraépítem, igen. Tehát csak megy bele, az már másodszor megy bele. Én azt gondolom, hogy minden bukás egy tanulás, tehát minden bukás egy újabb felemelkedés lehetősége, ha van benned annyi ambíció, hogy ha érzel magadban annyit, és mondjuk nem megy rá a család vagyona, ez egy fontos kérdés, akkor lehet újat csinálni. És én azt gondoltam, hogy mivel annó nagyon sokat jártam Angliába, a Happy Box beszerzések miatt is, és minden egyes pubba, amikor oda mentem, hát az tele van. Tele van. Ha mondom, ezek itt működnek 500 éve, akkor mi nem működne ez nálunk Magyarországon? Akkor mi csak azt mondom, a Fregat nevű pub volt Budapesten. A Molnár utcában. Igen. Na, lényeg az, hogy átépítettük, megnyitó, nem csináltam nagy megnyitót, hát majd lesz, ahogy lesz. És akkor volt pont a Kiszeli Múzeumban a Versace-nek egy bemutatója. Na, elegánsan álltunk fönn, oda jön hozzám egy ilyen ismerős. Hallom, nyitottál egy ilyen angol pubot. Mondom, három napja nyitott. Mondom, így tudsz róla, hát mesélik. Lemennénk. Hát gyertek, hanyan vagytok? Négyen. Többiek jönnek hozzá, menjünk le mi is. Hát mondom, legalább lesz valaki. Mert az első két napban semmi? Hát olyan jöttek, de nem úgy készed el, hogy most erre volt. Na, lényeg az, hogy kimentem a kocsimba, megint Ericsson, gyerekek, nagyon csöngetem, nem veszik fel, mondom, felveszem, mondom, figyeljetek, én vagyok az, hogy 6 fős asztalt toljatok, azt tessék, mondom, 6 fő, de nincs hely, letettem, mondom, az nem normális, mondom, kit hívtam? Na, mondom, figyeld, lemegyünk, lementünk, este volt már 11 óra, hát azt a képet úgy képzeld el, és mint a vállalkozónak, minden vállalkozónak ajánlom ezt az érzést. Először is sokkot kaptam, mert a hídon állt körülbelül 100 ember, aki csak ott ácsingozott. Mondom, úristen, mondom, tűz van, vagy mi lehet? Oda mentem, és mindenki sörrel a kezébe. És úgy hidd el, hogy aznap este, hogy ment végig a városi hír, nem tudom, de olyan teltház volt, hogy a tömeg nagy része kiszorult, és a hídon állt. És ez így állt körülbelül 6 évig. Tehát abból a semmiből egy olyan dolog történt, ami most mondhatom, hogy jót találtam ki, és úgy, de okos vagyok. Nem. Ez egy szerencse is volt, hogy én azt találtam ki, és arra mertem vállalkozni, ami egyébként be is indult. Nagyon kell a mázli. A szerencse, hogy jókor, jó helyen, jó ötlettel. Szerintem igen. Megfelelő tőkével állj oda? Szerintem. Hát először is én szerintem a legelső egy nagyon jó ötletnek kell lenni. Egy egyedi, és egy olyan ötletnek, amit más nem csinált előtted. Ez nagyon fontos. Ha onnantól megvan az elhatározás, hogy meg is tudod csinálni, akkor viszont nagyon sok mázli kell hozzá, hogy ne tegyenek keresztbe akár egy engedéllyel, egy normál engedélyt ne húzzanak el, mit tudom, 6 hónapig. Vagy például a következő hajómnál, most ugrok egyet, mert a Columbus pub ez működött már nagyon szépen, amikor én azt gondoltam, hogy hát a pubot is kicsit túlnőttem, mi lenne, ha csinálnék egy elegáns éttermet, egy
egy elegáns éttermet, egy olyat, ami még nem volt, és ott van a panoráma a háttérben, én fogok nyitni egy 75 méter hosszú hajót. Rajta két étteremmel, egy terasszal, és ennek az eszene, hogy Spoon. És akkor én elmentem le Dunaújvárosba, mert megsúgták ott, hogy hát nem kell csúgni, mondtam, hogy gyerek, hol lehet venni egy hajótestet? Mert valamit építeni kell, valamiből építeni kell. És akkor vettem egy 75 méter hosszú, vashulladékkal tele lévő hajótestet. Egy uszály, amit felvontattam, és abból terveztem meg, és építettem meg a háromszintes Spoont. Középen a lifttel, nagyon elegáns étteremet belőle, tényleg nagyon szép lett, és be is robbant az egész, de hogy az előzőre visszatérve, én azt gondoltam, egy konyha nem tud működni gáz nélkül. De hajó nem szokott lenni gáz. Tehát az, hogy főleg nem parti gáz. De mondom, ha világon működnek a tengeren az olajfúró tornyok, és ott valahogy átteszik az olajat, vagy a gázt átteszik egy uszályra, vagy nem az ilyen tankerekre, akkor az valahogy ki tudják ezt a hullámzást valahogy küszöbölni. Elég a tenger, az elég akkor, igen. És akkor gondolom, de hogy én beadtam az igényt arra, hogy az alsó rakparton lévő gázról én leszeretnék csatlakozni. És erre mindenki mondta, a gázművek is mondta, hát ez lehetetlen, ilyen nem csinált senki Magyarországon, hogy hajó parti gázzal legyen megtáplálva. És akkor én utána jártam, hogy Franciaországban lehet kapni ilyen másfél haton sokkal nagyobbat, de ilyen vastagságú, flexibilis, nagy nyomást kibíró gázcsöveket. És én mondtam, hogy én ezzel próbálnám megoldani. És akkor azt egy ilyen, hát ezt egy olyan 4-5 hónapig emésztették, hogy egy ilyen flexibilis csőrendszer fogja majd megtáplálni, de végül is nem tettek keresztbe, mert hogy még ilyen nem volt, hanem aztán hát ilyen nem volt, de végül is a világban van ilyen, hát engedélyezték. Mi van most a Robinsonnal? A Robinsonnal ebben a pillanatban azt kell mondjam, hogy felívelő időszakban vagyunk újra. Tehát a Covid nagyon sokat rontott mindenkinek. 160 napos bezárás az egy nagyon komoly érdekes. Te melyik utat választottad? Mindenkit színe keresztettél, vagy mindenkit tartottál és fizettél? Nem. Én először is nagyon-nagyon jó dolgozóim voltak a konyhán akkor is. És én azt gondoltam, hogy a nyitás pillanatában lengetni egy zászlót, hogy gyertek ide dolgozni, mert nincs dolgozom, az nem fog működni. Tehát én azt gondoltam, hogy meg kell tartani az embereket, bár nem tudtam, hogy ez 2 hónap, 3 hónap, vagy akár 160 nap, de a magot, azt a magot, amit kellett, 15 embert, azt megtartottam és fizettem végig. Tehát ez egy nagyon komoly érvágás, hogy ő otthon van, ölelgeti a családját, én pedig minden nap bejárok megnézni, hogy a hűtők nem engedtek-e le, hogy nem törték-e fel az üzletet, mert be voltunk zárva. Te jártál be? Én minden nap jártam be. Én minden nap bementem. Körbejártad a... Körbejártam, bementem. Megnéztem a hőmérőket, hogy állnak a hűtőszekrényben, hogy hát működik-e minden, úgy, ahogy kell. És akkor a 161. napon megkaptuk a startpisztolyt, ki lehet nyitni. És ebből a szempontból most előrelátó, nem voltam előrelátó, azt tudtam, hogy én nekem azok az emberek van szükségem, akikkel annó együtt dolgoztam, ki tudtunk nyitni. És akkor egy ilyen euforikus hangulat volt az országban is. A magyarok nem mertek külföldre, mert a külföldök nem mertek Magyarországra, viszont felfedezték a Robinsont. Nálam mindig az volt, hogy 70% volt a külföldi arány, 30% a magyar. Nyitás után, mikor leültem a dolgozókkal, mondom, fiúk, fogalmam nincsen, mi lesz. Én adok nektek egy összeget, akkor is ki fogom fizetni, ha egy ember nem jön be, de ezt fogjátok megkapni minden nap. És olyan mázlink volt, vagy nem mázlink, hogy ha volt naponta 200 vendégünk, abból 199 magyar. Hát ez külföldi eleve nem volt. De hogy egyáltalán a magyarok, tehát a magyarok jöttek a Robinson étterembe. Mást adsz a magyarnak, mint a külföldinek, és ahogy most kifejezetten nem a minőségről beszélek, mert nyilván egy konyha úgy dolgozik, hanem mást teszik a magyar, és mást teszik mondjuk a japán turista. Azért nem, mert az étlap tematikája az pont olyan, hogy a Magyarországra érkező külföldiek kíváncsiak azok az ételekre, amit a magyarok esznek. A magyarok pedig bármennyire is furcsa, de imádják a pörköltet. Tehát imádnak elmenni rántott húst tenni, persze. Imádnak húslevest tenni. Tehát azokat az alap ételeket be kellett tenni az étlapra. És ez úgy látszik, ez a kettő, hogy nem volt külföldi, de a magyar ugyanazzal találkozott, csak lehet, hogy sokkal jobb minőségben, mint előtte. Ez ott tartotta őket. Tehát ma is ott tartunk, hogy most olyan 30-35% a külföldi arány, a többi magyar,
mert a külföldiek még nem indultak el olyan tömegbe Magyarországra, vagy ha igen, akkor lehet, hogy része majd elmegy Balatonra. Na, ez a pörkölt dolog, ez más szempontból is izgalmas. Ugye a menő éttermek manapság nem pörköltet adnak, hanem falackákat. És azt mondják, hogy fine dining, és akkor kapsz két darab zöld ízét, és három darab sárga pöttyöt. Én soha nem szerettem volna ez lenni. Tehát én minden éve kipróbálok két ilyen éttermet a világ bármely pontján, ami ezt adja. 8 fogás, 12 fogás, és akkor érzem benne a munkát, érzem benne azt. De ahhoz, hogy valaki, nagyon eltökértnek kell lenni, hogy azt mondja, hogy én egy Michelin csillagra hajtok, mert ez ennek a 90%-a, a ilyet csinál, ott a végeredmény, a Michelin elérése, mert ő Michelin csillagos akar lenni. Ezt igen, nem vozott soha. A Michelin csillag nem. Tudod miért nem? Mert először is a Robinson étterem túl nagy hozzá. Tehát itt egy 150-200 fős éttermet kell mozgatni. Abba a hibafaktor mindig sokkal nagyobb, mint ha azt mondod, hogy beengedsz 25 embert, vagy 30 embert. Ha ne adj Isten, valaki azt mondaná, hát ez van, megkapnám a Michelin csillagot. Egy percet nem tudnék aludni idegességembe, mert mi van, ha másnap elhibáznak valamit. Tehát én szeretem, hogy minket elismernek, szeretem azt, hogy minket díjaznak. Én szeretem azt, hogy minket Budapesten benne tartanak mondjuk 20 legjobb budapesti étterem között benne, lehet, hogy a 10 legjobb, benne vagyunk Budapesten, de nem az a célom, hogy mi egyszer egy ilyen kis újjeltartós fine dining étterem legyünk. És jó pörkölt. Hát, mondjuk egy jó pörkölt, de lehet bármi. De. Igen. Mi van a hajóval, mi van a Kolumbusszal? Hát ez egy érdekes történet, és ha a bukás oldalát nézzük a történetnek, mind a kettő gyönyörűen vezettem, a Kolumbuszt eladtam, maradt a Spoon. A Spoonon volt 95 fő dolgozó, a Robinsonban volt 50, a Happy Boxokban körülbelül olyan 200-250, tehát el tudod képzelni. Az már felelősség, ez már egy nagy felelősség, vállalat. Arról nem beszélve, hogy közben én a Váci utcában nyitottam egy éttermet, az volt a neve, hogy Fusion. Életem legszebb étterme volt. Említettük is itt az előzetesben. Igen. A Fusion nevű étterem, ez egy Fusion, tehát adódik abból, hogy volt egy japán séfem, egy indiai séfem, meg egy kínai séfem. Egy fantasztikus design volt belőle, minden csodálatos, majd 1989-ben jött a gazdasági világválság. 2009-ben jött a gazdasági világválság, és egy pillanat alatt a Váci utca közönsége napi 10-ről 5 főre csökkent. Tehát egyszerűen nem volt vendég. És akkor ott álltunk, hogy most mi történik, menekülni kell, hát lásd Kolumbusz piánóbár, Kolumbusz pub, mondtam, figyeljetek ide, ez nem működik. Nem azért nem működik, mert nem szép, meg nem vagyunk nagyon jók, hanem azért, mert nincs ennek megfelelő evőköre. Tégláig visszavontottam, és ennek a helyére azt találtam ki, hogy azt fogom csinálni, hogy a világon mindenki ismer, és becsukott szemmel bemer menni, egy olasz étterem. És ebből lett a Cucina nevű éttermem, amelyik a nyitás napjába teltházzal volt. Mert a vendégek a virágágyáson keresztül mentek be a külföldiek is, aki ott járt, meg a magyarok, mert tudták, hogy a pizzát, meg a tésztát bármilyen ki tudják fizetni. De az előzőre, mi lett a Kolom, hogy miért mondtam ezt el, mert ott is volt 40 dolgozó. Tehát most már annyi dolgozót, annyi problémával, és mellett ott a családom, 3 gyerek, feleség, tehát azért otthon is kellett lenni. Viszont a Robinson étteremben törzsvendégem volt az a üzleti kör, aki volt a Clark Ádám tér üres telke. Az a foghítele. Ahol most a szálloda van. Ahol a szálloda. A kanyarban. És mindig mondtam nekik, hogy ha egyszer építenek valamit, akkor az alján egy éttermet szeretnék, a tetején egy skybart. És mindig mondták, jó, de eljuttunk akkor. És ez 4-5 éven keresztül ment, amikor egyszer mondtam nekik, hogy mondom, ebből úgy látom, nem lesz semmit. Adják el nekem azt a telket, majd én megoldom. És akkor mondták, hogy nem, aranytojos tojótyúkot nem adunk el. Majd 2 hét múlva fölhív az ügyvezető igazgató, hogy komolyan gondoltam-e. Hát mondom, komolyan. Leültünk, megalkottunk, és gyakorlatilag megszereztem a telket. Ennek következtében oda én egy szállodát álmodtam, 75 szobával. De hát anyagilag nem voltam én erős, bevettem magam mellé egy partnert. Ami neked sose volt. Ami nekem sose volt, de hát itt voltak kényszerlépések, mert ő tudott építeni, építőipari cége volt, egyébként mai napig ő benne van,
Én meg voltam partner. De itt azt mondtam, hogy figyelj ide, régóta ismerjük egymást, egyébként ő építette a Happy Boxnak a logisztikai központját, tehát tudtam, hogy poénra és szépen meg fogja építeni, meg lehet is spórolni, mert ő fogja csinálni. Megállapodtunk, legyen így. Elkezdtük a tervezést, kiadtunk egy nemzetközi pályázatot, 65 pályázó érkezett be, és egyiket sem fogadta az elsőgeti polgármester, mondta, hogy hát ezek nem jók, ide inkább erre a telekre egy játszóteret kéne építeni, mert akkor őt nem fogják a kerület lakói hagyomítni. Igen. És akkor vagy éppensége leszavazni a választáson. Na és akkor lényeg az, hogy a történet elindult, nem kaptunk építési engedélyt 3 éven keresztül. Én nem voltam tőkeerős, ő tőkeerős volt. És akkor annyi történt, hogy én eladtam az üzletrészemet, és ő az ő mögötte levő nagyon komoly üzletrésszel, meg politikai, meg egyéb kapcsolatokkal megépítették a szállodát. Tehát majdnem volt szállodám. Ja, és akkor erre akartam mondani, hogy mivel azt felmértem, hogyha, mert akkor még úgy nézett. Eladtál egy csomó mindent, hogy legyen egy szállodád, majd nem lett szállodád. Igen, itt pontosan, ez a 2 pad között a földre estem, mert azért adtam el, mert nem tudtam ennyi emberre foglalkozni, mert tudtam, hogy oda egy szállodám lesz, akkor abba annyi energiát bele kell tenni az étteremi részbe is, meg a bár részbe is, mindenbe, hogy már nem lesz időm el foglalkozni, de a Robinson nem adom el, mert az a édes gyerek. És akkor igazából 2 pad közé a földre estem. A fagyizó is megvan, még ott most börgerező van, ugye? És van egy álmod, ha jól sejtem, egy dunai szálloda. Igen, ez a szállodát nem engedtem el. A Dunára épített szálloda. Igen, ez a szállodát nem engedtem el, de egyébként, hogy azért hogy érzékeljük azért, amikor én ezt a Spunt eladtam, akkor a Spunnál az eladás pillanatában megvettem a Mérleg utcába egy épületet, amely az OTP nyugdíjpénztára volt. És az élet olyan furcsa, oda is 70 szobás szálloda lesz, fantasztikus. Ez rögtön a Four Seasons mögötti első épület. Tervezés, gyönyörű bérleti díja, benbor az OTP, majd egyszer csak megszüntették a nyugdíjpénzt, a magánnyugdíjpénztárat. És az egész épület, aminek biztosítva volt a következő 8-10 évre a bérleti díja, mint a kártyavár összeomlott, és ott álltam egy üres épülettel, és kénytelen voltam eladni. Tehát már a második szálloda csúszott ki a kezemből, mert nem voltam annyira tőkeerős, hogy azt be tudjam tenni. Miért akarsz te mindenáron szállodat? De tényleg nem? Nem tudom, nem biztos, hogy mindenáron akarok, csak ez mindig egy ilyen dream volt, hogy hát miért ne? Hát van éttermed, akkor tudsz üzemeltetni ezt. Azon kívül szállodás voltam majdnem 10 éven keresztül. Azon kívül állandóan szállodát. Meg ez pont a Hiltonnal lett volna szemben. Meg a Hiltonnal lett volna szemben, igen. De ez a szállodat történet, ez tudod, nagyon érdekes, hogy amikor az Andy Vajnával, én nagyobb voltam vele 80-as évek végén, 90-es, 80-as évek végén is, és ő azt mondta, hogy nagyon sok filmet forgatott, de nekem vágy egy étterem. Mondom, Andy, egy étterem. Igen, az a jó, mert akkor jönnek oda, beülnek oda hozzám. És azt veszem észre, ma is, hogy olyan az embereknek egy étteremnyitás, mint egy ilyen megvalósult álom. Tehát nem látják mellett azt az iszonyatos nagy problémát, hogy ezt egyébként üzemeltetni is kell. Voltam a vendégem, aki azt mondta nekem a Robinsonban, hogy üljek már ide mellé picikért beszélgetni, mert most nyit egy éttermet. Mondom, te nyitsz egy éttermet? Nem mondom, miért? Hát mondom, te teljesen más szakmában. Jó lesz az, mert tudod, ott kis kávézgatunk majd. Ja, mondom, mert ugye az annyira nem kell érteni, majd ért hozzá a szakács meg a pincér. Gondolja ő, csak se a szakács nem hülye, se a felszolgáló nem hülye. Ha észreveszi, hogy a tulajdonosnak köze nincs hozzá, akkor megvezetik, ő nem fog észrevenni a hibákat, és a felszolgáló magától nem javít. A szakács meg azt mondta, hogy így tudok főzni, mert ő meg nem vesz észre, hogy nem jól főz, vagy rossz anyaghányaddal főz. Tehát ebből a történetből még soha nem jött ki szinte senki, aki a tök másik pályáról akar csinálni egy éttermet. Neked a Hilton nagy iskola volt ahhoz, hogy megcsináld a Robinsont? Nekem nagyon nagy iskola volt. Hm. És nagyon jó iskola volt. És akkor ezt előzőre választott be, hogy a Dunát nem engedtem. A Duna ez egy ilyen, mint egy buldog, hogy beleharadtam a Dunába, hogy egyszer ez jó lenne valaki már rajtam kívül észrevenni, hogy ott lehet színvonalas dolgot csinálni. Úgyhogy ezelőtt egy 3 évvel úgy döntöttem, hogy építek egy olyan hajót, ami nem hajó, hanem egy motor nélküli test, amelyben lesz 43 szoba, lesz benne egy étterem. És ezért vettem 500 tonna vasat lemezbe. Azt elszállítottam Komárnóba, a Komárnói hajógyár, bocsinálnak óriás hajókat.
megépítették az egészet, persze nem vagyok hülye, hogy úgy építenek, hogy nincsen kikötői helyem, meg volt a kikötői hely, igen ám, és itt jön a politika, amivel én nem számoltam, hogy közben a fővárosi önkormányzat megkapta a Dunát kezelésbe. És a főváros meg nem akart foglalkozni a Dunával. És azt mondta, hogy mivel igaz, hogy van nekem örökségvédelmi engedélyem arra kikötői blokkra, de megszűnt az örökségvédelmi hivatal, tehát én visszavonják az engedélyemet. És közben megépült a hajó. Kikötői engedély nélkül, kikötői lehetőség nélkül. Úgyhogy most ott tartok, hogy hiába van váltás mondjuk a fővárosi önkormányzatnál, ők arra hivatkozva, hogy a rakpart két oldalán nincsen rendezési terv, megjegyzem, 20 éve nincsen rendezési terv, csak építik az utakat, ezért a hozzá kapcsolódó kikötői blokkok helyzete jogilag nincsen tisztázva. Hát nem tudnak oda egy szálloda engedélyt adni neki, de van szálloda a Dunán. Van, igen, igen. De ha hiszed, ha nem, tehát a következőképpen lehetett? Történt. Nem, ez a következőképpen történt, ezt onnan tudom, hogy valószínűleg, amikor átvette a főváros a Dunának a Duna szakasznak, ennek a budapesti szakasznak a üzemeltetését, akkor valakit körbe küldtek egy kis Excel táblával. És onnan tudom, hogy vannak szakaszok, ami ki van jelölve, hogy jött valaki, megnézte, mi állott, mondja, irodahajó. Másik, étterem. Harmadik, nemzetközi kötő. És ez, mintha be lenne betonozva, így vannak beírva, hogy mik vannak ott. Egyszer volt, és kész. És onnantól kezdve, ha ezt változtatni akarod, akkor ahhoz össze kéne hívni az Atya Úristent is, hogy abból más legyen. De én nem akarják összehívni, meg ráadásul a politika szól vele, hogy ja, te, majd te fogod engedni neki, nem, majd mi engedjük, nem, te se fogod engedni, hogy most semmi nem történik a Dunán. Viszont egy pozitív dolgot is említsünk már meg, a Városligetben csomó minden változott azóta, hogy megnyitottad a Robinson-t. Tehát ugye a 80-as évek Városligete azért az egy lepusztult, elég az érdekes egy, világ volt. Igen. Talán a szélforgó a gyerekeknek, hát meg a Luffy volt Luffy, a csúcspont. Ahhoz képest ez egy másik Városliget. Neked ez így komfortosabb világ, ami ott kialakult? Nézd, most már 34 éve vagyok, 36 éve vagyok a Városligetben. 36 év alatt, most vegyük le utolsó 4 évet, semmi nem történt. Tehát se a kerület, se a főváros nem volt hajlandó foglalkozni a Városligettel. 94-ben a városligeti intézményeknél csináltunk egy Liget Köztársaság nevű egyletet, aminek én voltam az elnöki 2 évig. Az megvan még? Az még megvan, igen. És mi azt tűztük ki célul, hogy a Városligetből legyen egy igazi élhető Városliget zöld felületekkel, új padokkal, világítással, és több, és több. Csak annyi volt az én kérésem a főváros felé, hogy a fővárosi önkormányzatnál legyen egy ajtó, amire azzal ráér, hogy Városliget. És minden problémával oda jusson be a megoldás lehetősége, aki oda bekopogtat. Nem tudtuk elérni 15 év alatt, hogy legyen egy olyan fórum, ami a Városligettel foglalkozik. Tehát ehhez képest is mondom, hogy a Liget ZRT, mikor megkapta a Városligetet, és azt mondta, hogy itt fog építeni a Petőfi csarnok helyére egy új múzeumot, a nem tudom mi helyére megint egy újat, és közben innen át fog alakulni, és a zöld még zöldebb lesz, és persze játszhatunk a százalékokkal, most ki mondja, hogy kevesebb a fa, nem kevesebb a fa. A mai eredménye ennek nekem már majdnem 100%-os, mert azt lehet látni, hogy bemegy a pénz, jó helyen van a pénz, és egy olyan központot hozunk létre, amely a budapestieknek is, meg a külföldieknek is egy élhető Városligetet fog eredményezni. Tisztatóval, majd egyszer új szökőkúttal, még egy... Mégiscsak lesz ott egy új szökőkút, látod? És mégiscsak lesz ott egy új szökőkút, igen. Így ér körbe a történet. Mi a te titkod, ha egy mondatban össze akarnád foglalni? Mondjuk a gyerekeid megkérdezik, hogy apa, hogy csináltad? Nem tudom, én egy nagyon pozitív szemléletű ember vagyok. Tehát én engem szinte soha nem láttak nem mosolyogva. Tehát én nem viszem haza az étteni problémát a családhoz, ha ne agyítam a család probléma, akkor azt nem viszem be. Én úgy tudok veled beszélgetni most, ha mi összevesznénk, hogy ha jön valaki másik ember, akivel én ugyanúgy mosolyogva fog beszélgetni, nem veszed észre rajtam a változást, hogy valami történt előtte. És ez végig is kísért az egész életemet. Tehát a kudarcokat sem kudarcként éltem meg. Ha érted azt, hogy mik voltak, amiben be lehetett volna bukni, és egy életre ülök a szék mellett, és logatom az óramat. Nagyon pozitívan, nagyon sportosan,
nagyon, nagyon családcentrikusan, nagyon embercentrikusan élem az életemet, tehát nekem a minden dolgozónak a problémája a saját problémám is. Ez egy kicsit problematikus is, mert nem tudok megválni emberektől. Amikor már nagyon hülye, akkor is a harmadik után is van egy negyedik, amelyik én felőrölhetne, és időközönként azt mondom, hogy tényleg nem vagyok normális, hogy olyanokat vagyok hajlandó eltűrni, amit ma már nem lenne szabad eltűrni. Talán ennyi. Tehát nincs nagy titok. Igazából bennem nincs titok. Én egy ilyen nyílt pali vagyok. László Árpád volt a vendégem. Örülök, hogy itt voltál. Köszönöm szépen. Jó étvágyat az éttermeidben mindenkinek. És köszönöm a figyelmüket. Legközelebb is várok önökre. Minden jót.